Yeah. Some bass. Akár egy filmre úgy emlékszem, kisgyerekként régen. Fogalmam se volt az élet milyen négykeréke. Mégis néztem, s láttam, szinte faltam minden dolgot, ami a járgányokról szólt, amer én attól voltam boldog. Szekereket szerkesztettem, mint a féle nebuló. Autóból csapágyból meg autós. A guruló, csörgő, zörgő, ütött, kopott tákomány. Egy szál kormány nélkül repített keresztül az utcán. A szlogott, a fújt, az utak szélén ültem. Autókkal ébredtem és autókkal szenderültem álomra, mert számomra csak a sebesség létezett. S az ember már kiéhezett, mindegy milyen a gépezet. A cseles kis kétengeres frankó teljes gázzal. Szakadéknak hátszélben 2 perc alatt 100-zal. Száguldott a szellő szárnyas, bár a cél még távol. Cseppet sem érdekelt, hisz kárport volt a sebesség mámor. Mindenki ezzel vádol, a kilométer óra is csak lehúny szemmel számol. A gumi lángol, az autó szinte táncol, a lábam le nem száll a gáz.